később mulatozhat. Mikor jön már track, mikor jön a klip, Mizu van öreg, mikor javulsz meg, minek szívsz, mikor talizunk már baba, összesnek túl sok a baja, elítélnek, ennyit érnek, túlterhelik csak az agyam. Amikor sok dolog nyomja a fejemet, nehezen jönnek a számra a szavak, és amikor te magad baszod el, az idő sem más, csak egy ártatlan alak. Nem mondanám, hogy mi elbasztuk, hisz sokat kacagtunk, nevettünk, de nem fér bele, hogy leszarjuk, mert lassan elmegy felettünk. Az idő az relatív, de rugalmas is, mint a zselatin, bár nem az enyém, mert az én életemben könnyebb volt inkább eladni. Mikor lesz idő már feladni? Szakadt a cipő meg annyi. Feladat vár rám, a stressznek az árán, könnyebb lesz ennél meghalni. Mikor itt a vég, és a legutolsó lámpa is kiég. Feljön a kérdés, hogy miért, de mindegy is. Látom a farkam csak 10 cent is, de megbaszok itt fené mindenkit, még Princess Diana-t meg Hitlert is. Páholyból nézem, hogy megy lent a krízis, pattog a popcorn, pattog a beat is. Stanley mellettem kattog a díszín. Figyelj öreg, itt fenn már easy, még ingyenes a fű is. Én terveztem, pont így terveztem. Mikor meghalok, tuti lesz egy csónakon, amivel az időn át utazom. Úszhatok jobbra vagy balra, mindegy, mert mind ugyanarra vezet. Nyúlnak ki kezek, párat ismerek. A víz az itt meleg, de a lábam didereg. Jönnek a hullámok, kárhogy hullákon átvezek. De tudom, hogy az idő az relatív, néha gyors, néha belassít, néha pörget, néha lelazít. Rövid az élet és kemény, mint a keratin, de csak egyszer éled, úgyhogy éljen haver, ne lazítsál. Most már mindent értek, nincs semmit a féljek. Nincsen test, csak lélek. Most már minden fasza, de tényleg. Itt a homokóra, most térjünk nyugovóra. Lejárt a homokóra, lejárt a homokóra. Lejárt a homokóra, most térjünk nyugovóra.